Az MB2 tizedik fordulójában a fehér szerelésben pályára lépő Gyirmót Győr együttesét fogadta a Ceglédi VSE. A találkozó Csonka Bence vezette, segítői Csatári Tibor és Bornemisza Norbert voltak. Kemény párharcokkal, kiegyenlített játékkal teltek az első percek, így komolyabb előzmény nélkül esett a vendégek első gólja. Ekkor a 9. percben Kőr is mintegy 20 méterről lőtt. A remekül eltalált labda védhetetlenül vágódott a keresztléc alatt a hálóba. 0-1. Nagy lövés és hatalmas gól! Mintegy 18 méterről óriási lövést láthattunk. A gólt Kőr is lőtte. 4 perccel később a Vasutas alakított ki nagy helyzetet. Farkas János passzolt a jó ütemben induló Damásdihoz. A fiatal játékos néhány méter labdavezetés után célozta meg a kaput, de célt tévesztett. Nem találta el a bal felső sarkot. Sebőktől gól, de a labda elkerült a kaput, így marad a 0-1 a 13. percben. A következő alig kevesebb, mint fél órában a kapusoknak nem volt komolyabb dolga. Ettől függetlenül élvezetes volt a meccs, hatalmas volt a harc. A játékosoknak a térnyeréshez komoly erőfeszítéseket kellett tenniük. Ez hol az egyik, hol a másik csapatnak sikerült. A hajrá győrieknek sikerült jobban, hiszen 3 perc alatt újabb 2 gólt szereztek. A 41. percben a jobboldali partvonal mellől Kőr is ívelte be a labdát, ami Janó közreműködésével nagy elé került. A középpályás pedig nem hibázott. Olyan jól helyezte a sarokba a labdát, hogy Mursicsnak esélyesen volt a védésre. 0-2. A 44. percben a dunántúliak újabb gólt szereztek. Ekkor, mivel nem támadta senki, Szalánszki métereken át vezethette a labdát. Majd, amikor már csak mintegy 25 méterre volt a hazaiak kapujától, lövésre szánta el magát. Az nem is akármilyenre sikerült, hiszen a pókok is nagy bajba kerülhettek akkor, amikor a labda a kapu hosszú felső sarkába, a pipába vágódott. Mestermunka volt. 0-3. Fordulás után a vendégek ott folytatták, ahol az első játékrészt abba hagyták, vagyis ismét gólt szereztek. A 49. percben Kis végezhetett el egy szabadrúgást. Pontosan ívelt középre, ahol Janó fejjel csúsztatta tovább a játékszert a hosszú sarokba. 0-4. A CVS a 69. és a 70. percben is nagyon közel állt a szépítő gól eléréséhez. Előbb törtellövését védte biztosan Sebők. Majd a következő hazai támadásnál, miután Damásdi becsapta Prézinget, középre gurított az érkező Szilágyihoz, akinek lövésébe védőről pattant vissza a mezőnybe. A találkozó utolsó helyzetét a 82. perc hozta. Stieber előbb átemelte a labdát Prekleten, majd lőtt. A labda a hosszú sarok mellett gurult az alapvonalon túlra. A Gyirmót Győr megérdemelt győzelmet aratott, a különbség viszont túlzott. A játékban ekkora különbség nem volt a két együttes között.